Szép napot mindenkinek, sziasztok! Üdvözöllek benneteket a YouTube csatornámon. Ebben a videóban ismét az R4-es vevőkészülékkel fogunk foglalkozni. Az előző videóban megtörtént a készülék általános rövid bemutatása. Történt a 2-es számú videóban egy rövid hibafeltárás, és ebben sorban a 3-as számú videóban pedig ennek a bemutatott hibának az ideiglenes elhárítását fogom nektek bemutatni. Ugye arról volt szó, hogy a készülék egyik fő problémája az volt, hogy a csőfűtő feszültségek pontos beállítására szolgáló teljesítmény ellenállás, ez a rádió nem megfelelő tárolása miatt korrodált lett, és ez a korrodáció vezetett oda, hogy az egyik érintkező füle javíthatatlan módon leszakadt, így egy ideiglenes megoldást kellett kitalálnom, és ez az ideiglenes megoldás látható most a képernyőn, és még annyit hozzátennék, hogy szintén ez az ideiglenes megoldás lesz az, ami most egy kis ideig itt maradni fog a készülékben, egészen addig, amíg kitalálom, hogy pontosan hogyan és miként tudnám a lehető legjobban helyreállítani az eredeti áramköri felépítést, úgymond. De mi is történt, lássuk. A sérült eredeti ellenállás helyett egy nagyobb teljesítményű 25 wattos 100 ohmos úgynevezett húzalpotméter került beépítésre, és ezáltal a csőfűtő feszültség névleges 6,3 voltos értéke most már pontosan beállítható. A méréseim alapján úgy vettem észre, hogy a készülék a legideálisabban nagyjából olyan 6,2 és 6,3 volt közé állított fűtőfeszültséggel működik a legjobban, és ebből kifolyólag én a 6,22345 voltos értéket választottam. Azért mondom így, hogy 2345, mert ebben a rádióban nem beszélhetünk még annyira pontos és kifinomult feszültségstabilizálásról, mint ami mondjuk a későbbi korok készülékeire jellemző. Tehát itt a kimeneti stabilizált feszültség szintjére még jelentős ráhatással van a hálózati oldali 230 voltos feszültségingadozás is. Ennek a részleteibe most nem mennék bele, akit érdekel, az keresse rá a Google-ban a különféle feszültségstabilizálási megoldásokra az adóvevőkben. No, de nézzük is akkor meg, hogy mi a helyzet a készülékkel. Hogyha látjátok, akkor a fő üzemmódváltó kapcsoló a készellét állásban van, a műszer indikátor kapcsoló pedig az S, azaz vetjel vagy szignál állásban. Ezt átkapcsoljuk a csőfűtés állásba, és rögtön láthatjátok itt a kis műszerem, hogy a mutató a kék mezőn belül van. Ez pedig azt jelenti, hogy a csövek számára a fűtőfeszültség optimális. Mivel hogy a készülék ebben az üzemmódban van itt, várakozik gyakorlatilag már egy ideje, ezért szépen be is fogom kapcsolni A3, azaz egyszerűbben mondva AM állásba. Ott hátul található egy 4 ohmos, 3 wattos kis hangszóró, ami a készüléknek az előlapjára ide van kötve. Ugye ez a korábbi 600 ohmos, most már átalakított 5 ohmos hangszóró kimenet. Megpróbálok egy kicsit finom hangolni a készüléket.
vezeték gyanánt csupán egy drótdarabot használok, de mivel a készülék elektrolit kondiai ki lettek cserélve, illetve az elhasználódott csöveket is újra cseréltem, ezért a vevőérzékenység kifejezetten jónak mondható. És tulajdonképpen akkor az ideiglenes javítás bemutatásának a végére értem. A következő videóban reményeim szerint, terveim szerint már egy véglegesnek mondható állapotot tudok nektek mutatni, és az azt követő videó pedig a végleges összeszerelés és végleges tesztelésről fog szólni, és tulajdonképpen akkor az R4-es készülék napi használatra késznek tekinthető lesz majd. Úgyhogy szerintem ebben a videóban az R4-es javításról ennyit. Tudjátok, most jön a szokásos rész. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Nézzétek meg a többit is a csatornán. Hogyha tetszett, akkor nyomjátok meg a feliratkozás gombot, és mindenkinek további szép napot kívánok, és sziasztok!